Márk, elmondod anyának? Mondjad, kicsim. Tessék. Mondjad, drága. Hello. Márk. Márk. Nézd. Szia. Szia. Szia, gyöngyöm. Szia. Mondd ezt valamit anyának? Mondjad, kincsem, figyelek. Hova szaladsz? Programod van? Milyen programod van? Tényleg? Hát ez egy nagyon jó program lehet ám. És még? Én úgy tudom, hogy neked majd ebédidő lesz. Kajcsi lesz? És mit fogsz szedni? Finomot fogsz szedni? No hát te szépen formálod a szádat. De már mindjárt megszólalsz, úgy beszélsz. Mindjárt megszólalsz, úgy beszélsz. Mondjad, Márk. Mondjad, kincsem. Mondjad, drága. Jaj, de nagyon mondani valód van neked. Olyan szépen mondod, mesélj még nekem. Mesélj anyának. Ez egő. Majd fel fogom már írni, hogy miket mondasz, mert már rendesen vannak szavait neked. Bizony. Mondasz még valamit? És fel tudjam venni? Puka van? Úgy nagyon dolgozol. De nagyon dolgozol, te kis pupák. Mosoly, Gyuri, az vagy? Egy mosoly szintére anyának? Igen? Mondjad, drága. Mondjad, drága. Hogy vegyem fel. Meg tudják nézni a többiek is, hogy te mennyire szépen beszélsz. Mert most csak én hallom, senki más. De hogyha felveszem, akkor mindenki más fogja hallani. Mindenki más fogja hallani, hogy te így gyönyörűen beszélsz. Bizony. Te kukucsmadár. Kukucsmadár. Tessék. Mondasz még valamit? Vagy kikapcsoljam? Na, mit szólsz hozzá? Hozzá szólsz ehhez valamit? Mondjuk azt, hogy pápá, szia anya, szia Márk.